Befektetésnél sokat emlegetik Bordeauxot és a bordói borterületeket. Miért is lett Bordeaux tulajdonképpen olyan híres? Elsősorban azért, mert ahol elhelyezkedik, hiszen kikötőkhöz volt közel, könnyű volt szállítani a bort. A másik, hogy egy nagyon jó marketinget csináltak neki. Miért szeretjük jobban a mókus, mint a patkányt? Mert a mókusnak sokkal jobb a marketingje, mint a patkánynak. Ezt csak a vicc kedvéért mondtam persze, de a tokai bornak, hogyha a marketingét helyre tesszük, oda tesszük, ahova való, akkor a bordói borokra 3 kört rá tudnak verni, pestélyesen szólva. Sokkal jobb minőséget tudunk előállítani. Magyarországon rengeteg borvidék van, viszont az egyetlen borvidék a tokai borvidék, amely egy zárt borvidék, ami azt jelenti, hogy oda szőlőt bevinni szigorúan tilos, és onnan a szőlő csak palackban jöhet ki márkajelzéssel. Itt vannak már?